Horváth Zsolt polgármester tette fel a Dunaföldvár központjában feldíszített hársfára a 7020. színes tojást. A település irányító száma, ez a bűvös szám, mellyel a várossá avatás 30. évfordulója előtt tisztelegnek. Ide kell csalogatni az országból azokat a turistákat, akik kíváncsiak lehetnek Dunaföldvára, tehát valami újat mindig kell mutatni. De amúgy én azt gondolom, hogy ennek a tojásfának az elsődleges üzenete az maga az a közösségépítés, amit Dunaföldváron mi folytatunk. Mindig azt szoktam mondani, hogy a civil szervezetek tulajdonképpen a motorjai ennek a városnak. 7000 darab tojás, hát itt egyrészt először úgy gondoltam, hogy ezek rendes tojások lesznek, de aztán végül mondta, hogy hát azért ezek műanyagok lesznek, úgyhogy meg tudjuk oldani. Mi így próbáljuk felhívni a húsvétra, a közösségépítésre a figyelmet, hogy ezt a kis tojásfát megcsinálta a város, apraja, nagyja, mert reggel aztán voltak itt a piciktől a nagyokig, tehát általános iskolától, gimnazistákig meg minden. És a másik rész az, hogy lenne a Dunaparton is van egy kis tojás, ennek a testvére, ennek a fán. Az meg azért van, hogyha ott lent a játszótéren játszanak a gyerekek, ott is lássák, hogy mégiscsak készülünk a húsvétra, és ott is van egy pici tojásfánk nekik. Ezúttal is összefogott a város, és apraja, nagyja jött és díszített egész nap. Volt ki emelődarúval, létrával érkezett. A kezdeményező Horváth Irén kifogyhatatlan az ötletekben. Már tavaly kitaláltam, hogy a Földvár népét egy kicsit megmozdítani, mert 25 évig aludt a város, és épp ide jött, hogy egy kicsit megmozduljunk. Ennek volt egy előzmény, volt egy palacsinta rekordunk, ami 48.115 darabra sikeredett, ami sikeres lett. És tavaly húsvét előtt akkor gondoltam, hogy Facebookon megkérem a földváriakat, óvoda, iskola, csoportokat, egyesületeket, hogy kézzelfestett, bármilyen eszközzel gyártott tojásokat lehet hozni, és csináljunk egy tojásfát. Mivel, hogy nagyon sok helyen van az országban, hát miért ne legyen nálunk is. Sikerült is egy 1600 pár darabos tojást összehoznunk, tojásfát, aminek nagyon nagy sikere lett, és tavaly kigondoltam, hogy akkor ezt folytatjuk, és mi lenne, hogyha 7020 darab lenne, mivel az a város irányító száma. Mikor a város vezetője azt mondta, a polgármester, hogy idén 30 éves a város, és ők egy 3000 darabos tojással hozzájárulnak, a tavalyi megmaradtakhoz, meg hát amennyit most a gyerekek csináltak, hát azt akkor, hogy valósítsuk meg, hogy a 7020, hogy meglegyen. És amikor nekem ugye papírboltom van, meg kreatív hobbi, és hoztam 3000 darab tojást, akkor nézegettem, hogy mennyire szépek ezek a tojások, és hogy azok a hungarocellekkel nem kellene elrontani, hogy 30 éves a város, azért tegyünk ki magunkért. És akkor hát megbeszéltük a polgármesterrel, hogy hát próbáljuk meg. Még meghoztuk a 4020 darabot a 3000-hez, és így lett egységes a 7020 tojásunk. De a tavalyi tojásokkal sincs semmi probléma, sőt, akik az idén felajánlottak, hogy hoznak és hoztak, az a tavalyi tojásokat a Zasztakeservics csoport és a gimnáziumból 5 fővel lejött társaság, az feldíszített 2 fát a Dunapartunkon, ami csodálatos, és oda mindenki viheti a tojást, aki még esetleg hozott, vagy készít, vagy gyerekek apraja, nagyja. Hát a leszedés ez majd meg másik dolog lesz. Húsvét után szeretnénk egy 2-3 héttel, szóval május közepe lenne az, amikor leszedjük. Remélhetőleg a 7020 darab az 7020 marad, és ettől kezdve akkor köszönjük a városnak, akik adakoztak, akik hozzátettek, akár munkával, akár bármilyen eszközzel. Itt nyugdíjasok hozták a süteményt, a pogácsát, reggel egész nap ellátásunk volt, vállalkozók felajánlottak több száz szendvicset, meghozták, nagyon sok van még belőle, de remélhetőleg ugye majd elkínáljuk. Meg van egy vállalkozó, aki azt mondta, hogy ő akkor főzne nekünk egy nagyon jó kis gulyáslevest. Hát illatok vannak, úgyhogy reméljük, hogy minél hamarabb kész lesz, mert én roppant éhes vagyok, azt tudom. Az egész napos szorgos munka után az éhes főszervezőt és segítő csapatát szendvicsek és bográcsgulyás várta. A Dunaföldvári Borlovagok és a Sárga Gödör Pincés Egyesület borokkal és teával kínálták az embereket. Este az Ördögszekértánc Egyesület műsora és a Le Fan Majorette csoport bemutatója zárta a napot. Dunaföldvár városközpontjában május közepéig csodálhatják meg az érdeklődők a tojásfát.